Na hello, sziasztok! Eljött a tavasz, itt a jó idő, lehet egy kis otthoni barkácsolást csinálni, és ezen a kis 2007-es Suzuki Swiften fogunk kis nagy szervizt csinálni, mondjuk úgy, hogy nagy szerviz. Lesz rajta pólenszűrő, levegőszűrő, olajszűrő, illetve motorolajcsere, meg vannak a gyertyák is, úgyhogy gyertyacsere is lesz. Megmutatjuk nektek itt mi mennyi minden kell hozzá. Ugye levegőszűrő, pólenszűrő, ugye jófajta olajszűrő, itt vannak benne a gyári gyertyák, tehát gyári gyertyákat rakunk bele, olajleengedő csavart, ugye azt is cseréljük, vagy hogyha nem tudtok cserélni, akkor tömítést cseréljetek, és hát mi ezt az olajat használjuk bele. Mi úgy gondoljuk, a Suzuki miután japán motorral van, úgyhogy akkor kapjon egy jó minőségű japán olajat is. Na hát akkor ugye folytatnánk akkor a tavaszi nagy szerviz, kezdenénk akkor ugye a pólenszűrő cseréjével. Ugye a Suzuki Swiftbe itt ugye jobb oldalt kinyitjátok az ajtót, lehajtjátok a úgynevezett kesztyűtartót, a két oldalát be kell egy kicsit nyomni. Igen, egyik, és akkor a másik, és akkor így kipattan, és akkor itt láttok egy ilyen kis ajtót, itt ide, hogyha benéztek, ezt a kis téglalap alakú, itt van egy kis fülecskéje, ugyanígy a másik oldalon is, ezt is kipattintjátok, és akkor így ki lehet venni belőle. És akkor itt meglátjátok mögötte a pólenszűrőt, amit érdemes egy évbe akár többször is kicserélni, mert láthatjátok, hogy milyen kosz van benne, mennyi kosz van benne. Én ilyenkor azt szoktam csinálni, ugye, hogy kivesszük itt a másik szűrőt, mindig hasonlítsátok össze, hogy méretileg jó-e. Láttok rajta egy nyilat, tehát az azt jelenti, hogy föntről jön be a levegő. Föntről jön be a levegő, és ugye lefele megy. Na én még amit szoktam csinálni, hogy ide fogok hozni egy levegőpisztolyt, és kiszoktam. Tehát ez egy kicsit hangos lesz, ide berakjátok a pisztolyt, a fújópisztolyt, és akkor ugye, ahogy mondtam, akkor ugye a nyíllal lefelé, így fogjátok, behelyezitek, és akkor igazából csak így visszatoljátok ezt a szűrőbetétet, és akkor ezt a patentot meg szépen vissza kell pattintani a helyére. Pólenszűrő cseréje az megvan. Na szóval akkor láthattátok, hogy mennyi kosz jött ki a pólenszűrőből, az érdemes ilyenkor kifújni egy kis levegővel, akkor most jön a levegőszűrőnek a cseréje. Ez egy kicsit azért komplikáltabb. Azt hozzáteszem, hogy nem vagyok autószerelő, ezt mind ilyen kis autodidakta módon tanultam meg ezeket a dolgokat. Tehát itt volt egy csavar, itt lesz benne még egy csavar. Ezt mind otthon házilag meg tudjuk tenni. Itt van lent is egy csavar, amit ki kell venni. Most már tud mozogni, ennek ez a lényege, hogy tudjon mozogni. Itt van neki két biztonsági kis fülecskéje. Bocsánat, még egy csavart kihagytam, mert ugye itt is fogja még egy csavar, ugye, hogyha oda benéztek, de ha valaki ügyes, akkor már így el tudja tolni hátrafele ezt az egészet. Hát ez még nem volt koszos. Elővesszük a másikat, de ha már van egy új, akkor kicseréljük az újra.
Ugye ezt is összehasonlítjuk, ugye méretileg, hogy jó legyen. Láthatjuk, hogy kicsit különbözik a kettő, de a méret a lényeg. És akkor ezt szépen ide visszahelyezzük. Na, tehát akkor a légszűrő cseréje az megtörtént. Amit még fontos ellenőrizni, mindig, persze minden indulásnál meg kellene tenni, de legalább havonta egyszer, de legalább minimum, amikor a szervizelést megcsináljuk, akkor azért nézzük meg a fékfolyadékot, maximumon van. A legközelebbi videóban egy fékolaj csere lesz, mert 2 éve volt ebbe cserélve, úgyhogy ugye 2 évente ajánlott kicserélni a fékolaj folyadékot. Úgyhogy a következő videónkban az lesz, megnézzük a hűtőfolyadékot, ugye annál is itt van a full jelzés, tehát legyen fullon, tehát maximumon. Amit érdemes, ha esetleg utána kell tölteni, érdemes megnézni, hogy milyen színű hűtőfolyadék van benne, és ugyanolyan színű hűtőfolyadékkal pótoljuk, ha lehetőség van rá. Úgyhogy most jön az olajcsere. Ugye a nívópálcát azt ugye kihúzzuk, a tanksapkát, az olajbeöntő sapkát levesszük, hogy alulról ki tudjon forni jobban az olaj, fölülről kap egy kis levegőt. Mindig meleg motorra, tehát előtte vagy járassuk az autót, vagy menjünk az autóval, hogy legalább az üzemi hőfokot, vagy közel az üzemi hőfokot elérje, és akkor egy 17-es dugóval lemegyünk a kocsi alá, ugye viszünk egy kis edényt, most egy kis nyugvó állapotra kerülünk, itt láthatjátok a csavart, ugye itt van az olajleengedő csavarunk, ugye itt van a 17-es próba, amire ugye rátesszük, és a óramutató irányának ellentétes irányba ugye elkezdjük meglazítani a csavart. Na várjatok, mert most egy kis variáció jön. Érdemes, hogyha nem akarjuk, hogy összekoszolódjon a kezünk nagyon, ugye hát eleve hú, ez valami baby kesztyű. Egy gumikesztyűt felvenni, és akkor így kicsavarni, arra vigyázzatok, hogy az olaj az meleg lesz, tehát meg ne égessen. Mindjárt jön az olaj. Jó hosszú csavar van benne, és akkor most szoktam fék tisztító folyadékot használni, és akkor így a csavart is lefújom. Amikor láttátok, hogy így lecsöpögött a motorolaj, akkor ugye új alátétet kapott, illetve új csavart, és akkor szépen megfogjátok és visszahelyezitek a csavart. Visszatekeritek. Még mielőtt teljesen visszatekeritek, érdemes egy kicsit ide fújni, hogy lemossa róla rendesen az olajat, hogy ne csöpögjön, és akkor így szépen vissza lehet csavarni. És akkor utána a 17-es kulccsal ugye próbálva periglen visszahúzzuk. Utána megfogjátok az
az olajszűrő leszedőt, ennek van többféle variációja, ki miért szeret, ki miért használ, én most ezt használom. Rátesszük a szűrőre, és óramutató irányának ellentétes irányba meglazítjuk. A kis olaj leengedőnket alá tesszük. Itt arra vigyázzatok, hogy itt csöpögni fog megint az olaj, tehát folyni fog. Tehát célszerű olyan gumieszközt használ, vagy gumieszközt, hát én gumikesztyűt használok. Amit utána az ember el tud dobni, de amit látjátok már folyik is az olaj. Kicsit így hozzáigazítjuk a leengedőt. És akkor így szépen elkezditek megvárjátok, amíg a szűrőből kifolyik az olaj, hogy na szóval akkor ugye levettük az olajszűrőt. A helyét én megszoktam egy picikét ugyanúgy fújni. Egy kicsikét, nem sokat, nem kell nagyon. És akkor ezt egy picikét odébb toljuk, és akkor itt szépen még áttörőjük ide, ahova visszamegy majd az új olajszűrő. Tiszta rongyal természetesen, ne legyen homokos, poros. Letöröljük itt hátul is. Na, és akkor az a lényeg, hogy ugye ezen van egy ilyen gumiperem, és ahhoz, hogy ezt rendesen vissza tudjuk csavarni, érdekes módon visszafele nem kell szűrő kulcs hozzá, tehát leszedő kulcs, amivel visszahúzzuk, hanem egy nagyon pici ebből a használt olajból, vagy aki akarja, akár az új olajból, erre a gumira ráken egy kis olajat, ilyen vékonyan rákenitek, felesleget letörlitek, és akkor szépen ide visszahelyezitek a szűrőházhoz, és akkor elkezditek visszatekerni. Az a lényeg, hogy kézzel, amikor már azt hiszed, hogy jó, még egy picit húzol rajta, így, kész. Ennyi. Még egyszer azért leellenőrizzük. Tehát akkor most ugye leengedtük az olajat, és ugye most majd vissza kell töltenünk az olajat, de ugye ebben az állapotban, hogy most van nekem ez a kis szerelő állványom, ugye így nem töltünk bele olajat, mert így nem fogunk pontos mennyiséget tudunk mérni. Tehát szép lassan legurulunk róla. Így az autó egyenesbe lett, tehát így most már elővehetjük a motorolajat. Ugye én mondtam, hogy ezt használom, nem reklám, tehát nem reklám egyáltalán, nem kapunk érte semmit az Eneosztól, meg semmi, tehát nehogy azt higgyétek. Mi ezt az olajat használjuk, említettem az elején, miután Suzuki japán, akkor rakjunk bele japán olajat. Én használok tölcsért mindenféleképpen, mert nem szeretném, hogy mellé menjen. Én azért mindig kiszoktam előtte törölni egy kicsit. Itt a beöntőnyílást is tisztára tesszük. Beletesszük ugye a tölcsért. Nívópálcát kivesszük, letöröljük. És lényegében addig fogjuk önteni, amíg a maximumot eléri, majd utána be fogom indítani az autót, járatom egy fél percet körülbelül, de igazából ha már aludt az olajnyomás jelző lámpa, akkor utána már le lehet állítani az autót, várunk vele 1-2 percet utána, addig el tudjuk pakolni a használt szerszámokat, és akkor utána leellenőrizzük az olajszintet. Nem muszáj teljesen maximumra önteni. Egyes emberek azt mondják, hogy a maximum
és a közepe között legyen valahol az olajszint. Én általában a maximum alá egy picivel szoktam önteni az olajat, de hát ki hogy önti, ki meddig önti. Mint említettem, azért nem vagyunk profi szerelők, kis otthoni barkácsolók vagyunk, úgyhogy kilukasszuk a tetejét. Ezzel tudjuk ellenőrizni feltételezhetően, hogy ez egy gyári origi olaj, nem egy hamisított olaj, és akkor szépen nekiállunk felönteni az olajat. Úgy, szépen ezt, hogy megtartaná a kis kamerás segédem ebbe a magasságba, akkor megköszönném, és akkor szépen elkezdjük önteni az olajat. Na tehát ugye akkor addig öntöttük a szintet, vagy pontosabban az olajat, amíg körülbelül ezt a szintet nem ért el, tehát ott van a felső pötty alatt vagyunk egy picivel. Ugye, amit említettem, hogy nem muszáj teljesen maximumra önteni. A nívópálcát visszahelyezzük a helyére. A tölcsét kivesszük úgy, hogy ne cseppenjen el az olaj. Visszatekerjük mondjuk én ilyenkor, megmondom őszintén, azt szoktam még csinálni, hogy ezt a szelep beöntő kis sapkát, olajbeöntő sapkát is leszoktam egy picikét mosni. És akkor várok vele szinte egy pillanat alatt elpárolog róla ez a benzin, de ha valaki kicsit kételkedik, akkor kicsit át tudja törölni. Visszatekerjük. Így, meg picit érintőlegesen meghúzzuk, és beindítjuk az autót. Tehát akkor beütök az autóba, gyújtásra teszitek, és ugye itt van az olaj nyomásjelző lámpa, lehet látni. Ugye üresben van az autó, kézifék be van húzva, más néven rögzítőfék, és ugye beindítjuk az autót. És ugye elaludt az olajnyomásjelző lámpánk, tehát magyarul van olajnyomásunk az autóba, de ilyenkor még egy nagyon picit én szoktam várni vele, hogy a szűrőbe meg mindenhol átdolgozza magát az olaj. Mondom, körülbelül egy olyan fél perc, 20 másodperc, 30 másodpercet vár az ember, és akkor utána úgy gondolom, hogy megvan, akkor leállítom az autót, gyújtáskulcsot ugye kiveszem, visszateszem sebességbe, kézifék, rögzítőfék, be van húzva, a kocsi ne guruljon el, és akkor most várunk vele megint egy picikét. Na, tehát ugye akkor leállítottuk az autót, és akkor ugye eltelt egy-két perc. Most már biztos jól lecsepegett az olaj az olajteknőbe, és akkor megnézzük még így, ilyenkor nem látjuk. Tehát kivesszük, letöröljük a nívópálcát, lehet látni ugye ott a két pöttyöt a végén. Ez a minimum jelzés és ez a maximum jelzés. Hát ha az alsó pötty alatt van, akkor már nagy veszély van, tehát akkor mindenféleképpen olajat kell beleönteni. De amit mondtam, hogy próbáljuk a két pötty között, de inkább a felső pötty közelébe tartani a szintet. Visszadugjuk és akkor kihúzzuk. És akkor most láthatjuk ugye, hogy mennyivel lejjebb ment a szint. Úgyhogy most még egy picikét mi önteni fogunk rá egy kis olajat. Na, tehát akkor ugye öntenünk kellett még rá egy kis olajat, és akkor most leellenőrizzük, reméljük most már ott lesz az olajszintünk, ahol lennie kell, és akkor megnézhetjük, ugye ott van a felső pötty alatt egy icike-picikével, úgyhogy ez nekünk így jó is megfelelő, úgyhogy visszatesszük a nívópálcát, letöröljük esetlegesen, hogyha lecseppent egy kis olajcsepp, vagy valami, hogy nehogy itt véletlen valami galibát okozzon. Leellenőrizzünk mindent. Tehát még egyszer, hogy visszatettük-e a nívópálcát rendesen, az olajbeöntő sapkát, ha ilyenkor meg lehet nézni esetleg az ablakmosó folyadékot, hogy van-e benne kellő mennyiség, illetve az évszaknak megfelelő.
Ugye ezt már leellenőriztük, a hűtőfolyadékot és a fékolaj folyadékot is leellenőriztük, ugye, hogy maximumon van. Ilyenkor még amit célszerű és érdemes mindenféleképpen megnézni, hogy a kocsi alá nézünk, vagy a kocsi alá benézünk, és leellenőrizzük itt a szűrőháznál, illetve az olaj leengedő csavarnál, hogy száraz-e. Tehát, hogy nincsen-e olaj, könnyedzés, szivárgás, csepegés, illetve a szűrőnél, de igazából majdnem, hogy az is elég, ha kocsi alá nézünk, és hogyha nincsen olajcsepp, akkor jó végeztük a munkánkat, nincs más hátra, mint ennek a jó kis Suzuki-nak. Lecsukjuk az elejét, és lehet vele tovább haladni. Na szóval, hát még egy fontos dolgot majdnem elfelejtettünk, ugye, hogy az autót, miután kicseréltük az olajat, és ugye éves szervizt csináltunk most az autón, akinek van még szervizkönyve, akkor az írja be, vagy valahol jegyezze fel egy lapra, egy füzetbe, vagy valami, de nekünk szerencsés helyzetünk van, mert ugye még ez, hát ebben még csak 51 000 kilométer van, és egyébként, hogyha megnézitek, 2025 3-on 4-én volt elvégezve rajta a szerviz, akkor volt benne 41.620, és 51.620-nál, tehát mi 10 000-enként cseréljük benne az olajat, és hogyha most, ha megnézitek a kilométerórát, akkor 51.504 kilométer, tehát esedékes volt a szerviz. Tehát akkor ide beleírjuk a jelenlegi kilométerórállást, ami ugye 51.504 kilométer, ugye? És akkor ugye én általában ide beszoktam írni, tehát ugye ez mindenkinek a saját eldöntése, én azért mindig beírom ide, hogy az ENEOS, tehát persze megint nem a reklám, tehát nehogy azt vigyétek, tehát akkor úgy mondom, hogy amilyen olajat beleöntöttetek az autóba, és meg felszoktam még ide írni, ugye, hogy az olaj, szűrő, csere, levegő, szűrő, csere, a pollenszűrő, csere, és akkor ugye volt még a más nem volt, más olajszűrő, vagy más szűrőcsere nem volt, mert ugye az olajszűrő, levegőszűrő és a pollenszűrő, és akkor én ide beszoktam írni mindenféleképpen, hogy a következő, tehát az a következő olajcsere, akkor ugye az a 61.504 kilométer, és akkor beírjuk ide a mai dátumot, ugye, ami 2026 02/27-e van, ha jól tudom, és akkor innen tudni fogjuk, hogy ha nem érjük el a 10 000 kilométert, de az egy évet elérjük, tehát ami 2027 2. hó 27-e, akkor is esedékes az olajcsere, mert mi úgy csináljuk, hogy vagy egy év, vagy ugye 10 000 kilométerenként, de hát ugye itt nálunk azért az a közel egy év alatt az a 10 000 kilométer megy el, úgyhogy ennyit szerettem volna még mondani, mindenkinek sok sikeres olajcserét, javítást, egy kis házi praktikák voltak, úgyhogy viszontlátásra mindenkinek, hello, sziasztok!